So who is the best football player? Messi! Messi! Akkor pakolunk. Felszerelések is, itt is, ott is, amott is, bőrönd. Úgyhogy indulunk a nagy afrikai szafarira. Definitely settings. Just move this up. Okay, from 0 to 1 is normal cooling. From 1 to 3 is refrigerator mode. From 3 to 5 is refrigerator. Okay? The best road trip. Because it's lucky. A mi autónk 2 sátorral 4 főre, 69 000 kilométer van benne. Itt oldalról ez itt a vízünk, itt kell betölteni, ahol a szalag van, a Magic Duct Tape. De ez nem jó víz, ez csak mosogatni, meg kezdett mosni. Az ivóvízünk az ilyen 5 literes palackokban van. Itt ez alatt vannak a bőröngyeink, hogy ne porosodjanak, de amúgy is porosok lettek. Azon kívül itt van a kompresszor, amit nagyon sokat használunk, a hátulja. Így néz ki a konyhánk, illetve a raktárunk. Bal oldali fülben vannak a tányérok, jobb oldaliban meg a kamránk. Néz ki. Ez már egy 2 napos táborozás után ami maradt. Ez meg a konyha. Ez meg a konyhánk, ami néha nagyon poros szokott lenni, ami a legjobb, viszont ez a hűtőszekrény. Nem is csak hűtő, hanem ez fagyasztó. Van benne minden, nagyon-nagyon jól hűt, és nagyon nagy. Egyéb fontos még a lapát, amit szükséget vettük, plusz az emelő. Ez az emelő, amivel az autót kirántottuk kétszer is a helyéből. Enélkül nem tudom, hogy tudtunk volna kibújni. Fent meg 2 sátor, 2x2 személyes, de mi luxus módon élünk, mindenkinek saját sátra van. Ez egy 2018-as Toyota Hilux, a legolcsóbb kivitel, standard, de úgyis van benne manuális klíma, rádiók, töltő, plusz van ilyen, hogy power gomb, meg eco mód. A power gombot azt néha használjuk, mert akkor kicsit erősebb a motor. Van benne 80 000 kilométer durván, és már törött az autó. A futómű el van csúszva teljesen. Látszik is a kormány el van fordulva balra. Itt látszik, hogy fújó volt az autó. Nem is a legszebben festve. Itt meg látszik, az ujjam befér ide. Itt meg nem. Itt meg teljesen eláll az eleje. Emiatt a kerekek le is koptak, ki is kell cseréljük, de annak ellenére ez egy nagyon-nagyon jó autó.
most nincs mit tennünk. Úgyhogy most itt nyomjuk 140-nel a semmi közepén. Közben készül a vlog. Keményen. Az eddig levezetett kilométerek száma 1280, majdnem 1300 km, és még sehol se vagyunk. Számításom szerint ilyen 8-10 km-t fogunk benyomni ezen az úton. És közben itt kávézgatunk. Coffee is good. Hells Angels! We are the travelers! Messi! Benzinkúton lehet kávézni, lehet minden, de egy dolgot nem lehet, WC-re menni, mert nincs víz. Sehol nincs víz. Se ennél a benzinkútnál, se a többieknél. Pisi otthon maradt. Pisi, igen. Na, mivel nincsenek WC-k a benzinkútaknál, ezért itt WC-zünk a parkolókban. Jöhet a kígyó, testvéreim, a kígyó! Meg a Scorpio, mi? Mindenki jöhet. Mi meg itt... Kolbász, amit adjunk neki. Meg itt a kis Lion. Én a román-magyar barátság és szlovák. Én szeretek mosolyogni. Ja. Jó kis bableves. Bab, akármi. Kolbásszal és izével, lunch meat-tel. Nagyon finom volt. Jól főztem, testvérem? Nagyon jó. Nagyon jó volt. Első osztályú. És itt meg a rezidenciánk. Hát azért látszik. Itt a rezidenciánk, itt lakunk, itt a lépcsőkön felmegyünk, és ott bent lesz az alvás. Nem baj. Na itt a sátorunk, így néz ki. Ez elvileg 2 személyes sátor. Egész kellemes, pedig kint hűvös van, itt egész kellemes az időben. Jaj, no, hát ez idő. Szomszéd! Bună dimineața! Vă salut cu respect. Vreau să vă arăt, dați un pic să mănânc. Vreau să vă arăt ce se vede pe geam aici la Târgu Mureș. În stânga să fiți atenți la combinat și în dreapta la fabrica de pavaje. În stânga, cum vă spuneam, combinatul care ne intoxică în fiecare zi. Most meg kell tegyük az almát, elvették az almánkat, elvették a paradicsomunkat, de nem az a legnagyobb üzem, hanem ma majdnem nem engedtek be. Megint. Másodszorra. Én már bevettem egy nyugtatót. De telefonáltak is vámos ide-oda, és rájöttek, hogy mégiscsak nem kell víz, igen, nem kell vízum, úgyhogy nagy nehezen átengedtek, de az kicsit leizzadtunk. És itt vagyunk Botswanába, húzzuk az irányt.
autóba megállunk pénzt kivenni, meg ennyi, nem? Ja, meg telefonkártyát venni. Legyen kártyák. Érdekes, itt a tehenek jönnek-mennek az útszélén. Szevasz! Az utak minősége, hát mit nem mondjak, a dél-afrikaihoz képest rosszabb. Na, itt szívunk. Már egy fél órája átjöttünk a határon, de még egy kártyát nem bírtunk aktiválni, mert senki nem tudja, hogy működik se, az hol kell venni, hogy lehet. Végigjártuk ott a benzinkutat, a vizet, mindent ott hátul, és senki nem tud semmit. És itt végre találtunk egy üzletet, ahol egy csaj aktiválta legalább a kártyámat, hogy működik, de a internetet azt még nem tudjuk. Úgyhogy itt várjuk a nagy porba, hogy mi lesz, mi történik. Nagy nehezen sikerült aktiválnom a kártyát, potom mennyi volt, egy óra? Egy fiatal csaj segítségével, aki elment, vett, beállította nekünk szépen, nagy nehezen. Hát nem egyszerű ez az ország. Legalább mobilbankjuk van itt, de mobil jegyzékkel. Ez meg egy shopping center. What are you doing here with animals? Animals You're a farmer? Yeah, farming. Yeah. Yes, we are just looking for animals. Uh-huh. They are drinking dirty water outside Yeah. the wild. Great. Yes. You earn money. You don't have a money. Yeah. First of all, looking. Itt kezdődik az út. Még van 50 kilométerünk. Gumikat, mert a homokban nem fog menni az autó. Acesta este drumul de intrare către deșertul Kalahari. Ne străduim să ajungem la poarta Parcului Național. Két sáv, figyelj. Az oda, egyik ide. Gondolkoztam, hogy azon menjek, de ott vagyunk Dél-Afrikában. Nyomjuk neki. Fél méteres homokban. Na, erre megyünk, Laci. Mindig előre. Mindig előre. A nagy homokban. Central Kalahari Desert. This is the road to Central Kalahari Gate Desert. Sade vagy Sade? Gate Ksani. Sade. Come on, drive carefully. Problem! Na, itt vagyunk a semmi közepén, Kalahari sivatagban, és így néz ki a táj. Szárazság. Mindenki van száradva. És nagyon sok ilyen lyuk van. Kisebb, nagyobb. Van valami rákcsálok.
Megérkeztünk a Szádély, vagy Sádély belépőkapuhoz, sajnos meg túl későn jöttünk ide, nem mehetünk be, itt alszunk, és holnap reggel korán indulunk. Átmegyünk az egész parton. Kalahari Central, dimineața la ora 7. Un răsărit fantastic de soare. Ce să zic, libertate de plină și maximă. O bere, că nu pot să fac cafea botincă, Doamne. În sănătatea voastră. Kalahari. Dombala. Ei, uitați, leul la 20 de metri, îl ține spatele la cel care e mai pui decât el și bea apă acolo, vedeți, în baltă. Asta este Nesaichi, leul cel bătrân, să zic așa.